Te is érzed, igaz? Valaki gondol rád, ott van benned az energiája. Lehet, hogy most nem ír, nem hív, nem tesz semmit, de mégis a szíved megsúgja, hogy nem vagy közömbös számára. Miért hallgat? Mi tartja vissza attól, hogy jelentkezzen? A kártyák most erre adnak választ neked. Ez az üzenet lehet, hogy pont neked szól. A múltban érezte, csak nem bírta kimondani az érzéseit. A lapok olyan történetről mesélnek, ahol az érzések ott voltak, csak a szavak hiányoztak. Valaki félni kezdett attól, amit benned látott. Túl tiszta volt, túl őszinte, lehet, hogy te mutattad előbb a szíved, ő pedig visszalépett. Nem azért, mert nem érzett semmit, hanem mert túl sokat érzett egyszerre, és ezt nem tudta kezelni. Jelenleg azt látom, hogy figyel téged távolról, de bénítja a félelem. Most azt látom, hogy figyel téged, gondol rád, lehet, hogy a közösségi oldalaidon néz meg téged, lehet, hogy energetikailag érzed őt, de valami visszatartja. A bűntudat, a hiányzó bátorság, a félelem, hogy már nem fogadnád vissza. A kártya szerint nem a szeretet hiányzik benne, hanem az, hogy felmerje vállalni, és te ott maradtál a kérdésekkel. Ha érez, miért nem keres? Most már tudod, nem veled van a baj, az ő harca ez. És nézzük meg a jövőtöket. Lesz-e mozdulat, mikor mozdul feléd? A lapok azt mutatják, egy fontos energetikai változás közeledik. Ez az ember választás elé kerül, és nem menekülhet örökké. Vagy vállalja az érzéseit, vagy végleg elenged, és bármit is választ, te eközben egyre erősebb leszel. A kártya azt üzeni neked, a szeretet, amit adtál, nem volt hiába való, és ha most fáj is, ez az érzés tanít, emel és előkészít egy új kapcsolatra, olyanra, ahol már nem kell kérned a figyelmet, mert megérkezik hozzád magától. Ha megérintett téged ez az üzenet, írd kommentbe, hogy érzem őt. Ha kíváncsi vagy arra, hogy mit érez most igazán irántad, akkor kövessél be, és írjál rám a személyre szabott jóslásért.